Jó, úgyhogy ennyi. No most, van nekünk egy mai témánk, bizonyára találkoztatok már olyannal, hogy egyre több gyerekre akasztják azt rá az iskolában, hogy diszlexiás, vagy diszgráfiás, vagy diszkalkuliás. Ugye mi a diszlexia? Olvasási nehézség. Mi a diszgráfia? Írási nehézség. Mi a diszkalkulia? Számolási nehézség. És ráakasztják a gyerekekre, hogy ilyen-olyan nehézségük van, igazából nem azt mondják, hogy nehézség, hanem ez gyakorlatilag valami betegséget, betegségként próbálják magyarázni. Na most, legalábbis a gyerekek szinte így élik meg. Tehát gyakorlatilag megbélyegzik a gyereket. Az én időmben azt se tudtuk, mi az, hogy diszlexia. Nem is hallottunk ilyen kifejezésről, mikor mi voltunk iskolások. Először akkor hallottam ilyen kifejezésről, mikor az én fiam került iskolába. Hát az nem most volt, hanem még 94-ben. És hát hirtelen nem nagyon tudtam, hogy mi az, de utána rá 4-5 évre kezdtem el tanulni ilyen dolgokat, amit most tanítok, és ott tanították, hogy hát nem egészen úgy van ez a diszlexia, diszgráfia, diszkalkulia, mint ahogy az iskolákban hallják a szülők a tanároktól. Ugyanis ez egy tanulási nehézség, és nem képesség. Tehát nem a gyereknek gyengébb a képessége, nem. Hanem egyszerűen az, akit mondjuk diszlexiás és olvasási nehézségei vannak, azért vannak nehézségek, mert mikor a betűt tanulta olvasni, tehát tanulta a betűket a gyerek, akkor nem volt elég alapos a tanára. És a gyereknek meg nem értései voltak a betűkkel kapcsolatban. Meg nem értései. És az emberi agy úgy működik, hogyha valamit nem ért, akkor ott ragad azon a meg nem értésen. És hiába tanul utána más dolgokat, az utána következő rész kimarad. Tehát hiába tanították olvasni a gyereket, hogyha a betűnél meg nem értései voltak. És ezáltal ugye olvasási nehézségei vannak a gyereknek, keveri a betűket az olvasásban. És ezért nem érti, amit olvas, illetve nem értik, amit olvas. Ha a gyereknek jól tanították volna a betűket, megértette volna az összes betűt, akkor nem keverni a betűket. Egy, kettő. Utólag orvosolható ez a probléma, hát nem az orvosok által. Jó? Tehát, hanem azáltal, hogy megtanulja az ember újból a betűket. Jó? Tehát, hogy ezt hogy kell csinálni, erre van egy technológia, ezt nyilván most nem fogom átadni. Ugyanez a probléma a diszgráfiánál, tehát az írás problémánál, azért a gyerek felcseréli a betűket, mikor ír, mert ugyanez a probléma, mikor az írásnál tanulta a betűket, az írást tanulta és a betűket formálták, na ott nem tanulta meg. Például nagyon sok gyerek felcseréli a D betűt a B betűvel. És sok egyéb betűt képesek gyerekek felcserélni. De ez jellemző a D meg a B. És ugye, hát csak annyi, hogy az egyiknek balra, a másiknek meg jobbra van a pocakja. És ezt simán a gyerekek képesek felcserélni. És csak annyi, hogy amikor tanulta mondjuk a D meg a B betűt, akkor nem kellően értette meg a gyerek, és a gondolat ott leragadt.
és nem tudta a további betűkkel kapcsolatos megértést elsajátítani. Tehát egyszerűen nem értette meg tovább. Tehát ha egy tanulási folyamatban elakadunk bárhol, akkor az utána következő rész az érthetetlenné válik az ember számára. És erre ugye az a technológia, hogy nyilván egy részletes módszerről van szó, de az a technológia, hogy meg kell keresni a meg nem értett részt. És újra kell tanulni. Van a harmadik fajta dolog, amit úgy hívnak, hogy diszkalkulia, számolási nehézség. Hát a számtanban vagy a matematikában elég sok olyan kifejezés van, amit nem magyaráznak el kellőképpen a gyereknek, nem értetik meg a gyerekkel, és a gyereknek, tehát a gyerek nem érti meg azt a kifejezést. És megint csak ugyanaz a probléma, ez az emberi agynak a problémája, hogyha valamit nem értünk, akkor ott marad azon a meg nem értésen a gondolatunk. És hiába akarunk tovább tanulni azon a területen, hát nagyon-nagyon nehezen megy a tovább tanulás, mert a gondolat az azon a meg nem értéssel le van ragadva. És ugyanez a helyzet a diszkalkuliával is, hogyha ahogy a gyereknél mikor tanulta a matematikát vagy a számtant, hát egyszerűen a tanító vagy a tanár nem figyelt arra, hogy a gyerek elakadt a tanulmányai során, meg nem értett kifejezései lettek, és ezáltal tanulási nehézsége lett ezen a területen, és persze, hogy most neki nehezen megy a matematika. Hát mennyivel egyszerűbb azt mondani egy gyerekre, hogy itt tudom én mondjuk diszlexiás, vagy diszgráfiás, vagy diszkalkuliás, mint hogy foglalkozni azzal, hogy azokat az akadályokat kiszedjék, ami keletkezett mondjuk az első osztályban, az általános első osztályában. Mert akkor onnantól kellene a gyereknek megtanítani dolgokat, vissza kellene menni az első osztályos tanulmányaihoz. Hát most képzelj el, mit tudom én, mondjuk valaki negyedikes már, és olvasási nehézségei vannak, akkor el kellene kezdeni az első osztálytól ugye az olvasás tanulását. Hát nyilván ezt a fáradtságot nehezen fogják venni a tanárok, ugye ez a szülőnek lenne a feladata, de hát a szülőnek meg nincs ideje, ezért mit csinál? Hát a gyereket pszichológushoz küldi. Hát ezzel a legnagyobb bajt okoz a gyereknek, mert a gyereket már pszichológushoz küldik mondjuk a élete első szakaszában, akkor az a gyerek várhatóan az életében rengetegszer meg fog fordulni a pszichológusnál. Miért? Mert olyan negatív múltbéli emlékképet okoznak ezzel a megbélyegzéssel a gyerek számára, hogy a gyerek mindig azt fogja hinni, hogy ő kevesebb a többinél. És mindig felnőttként majd pszichológushoz fog fordulni, ha csak már nem gyerekkorában, a buta, tudatlan szülei állandóan, ha valami nehézsége van a gyereknek, akkor pszichológushoz fogják irányítani vagy vinni. Na most, az embereknek nem pszichológushoz kellene járniuk, hanem tudniuk kellene minden embernek az élet és az ember működését. És az ember ismeri az élet és az ember működését, akkor ráismer arra, hogy ő miért úgy működik, ahogy működik, és ő saját maga tud azért tenni, hogy az a működési nehézség az megszűnjön az életében. Ehhez viszont az kell, hogy olyan információhoz, illetve olyan tudáshoz jusson az ember, ahol rádöbbenhet arra, hogy Istenem, mennyi mindent nem ismerek én az élet és az ember működéséből. És milyen jó lenne tudni,
minél több részletet arról, hogy hogyan is működünk mi emberek, illetve maga az élet, az hogyan működik. Ugye mi nekünk rendszeresen vannak coachképzéseink, például ezután a képzés után is lesz a hangulatjavító coachképzésünk, ami még folyik december 10-éig, illetve egészen január 7-éig, ha jól emlékszem, valahogy így. Mert ugye ez egy két hónapos képzés, mert elég nagy téma. Ugyanis az ember életét meghatározza, hogy milyen hangulatban van. Bizonyára észrevette már, vagy észrevetted már, hogyha jó hangulatban vagy, akkor jobban mennek a dolgaid. Ha rossz hangulatban vagy, meg valahogy semmi nem működik, semmi nem jó. Valahogy sehogy nem úgy alakulnak a dolgok, ahogy szeretnéd. Tehát, hogy hogy működnek az emberek különböző hangulatokban, hogy működsz te különböző hangulatunkban, ez létmeghatározó. Ugyanis ez úgy működik, hogy értsük, hogyha az ember rossz állapotú, akkor probléma hegyeket okoz az életében. Egy jó állapotú ember nagyon kevés problémát okoz. És akármilyen hihetetlen, amit most fogok mondani, a gyerek az tükör, az tükre a szüleinek. Ami azt jelenti, hogyha például van egy gyerek, amelyik diszlexiás, vagy diszgráfiás, vagy diszkalkóliás, akkor azt tudjátok, miért az? Miért nem tudott kellőképpen mondjuk odafigyelni, amikor tanították? Egy nagyon egyszerű oka van, mert a szülők nem voltak kellően jó hangulatúak, amikor a gyerek kicsi volt. Ugyanis egy jó hangulatú szülőnek nem teher a gyerek, nem nyűg a gyerek. Egy jó hangulatú szülőnek nem probléma az, hogy mondjuk naponta akár 8-10 órát a gyerekkel foglalkozzon napi szinten. Ugyanis az a gyerek, amelyikkel a szülő jó hangulatban sokat foglalkozott, és rengeteget beszélt hozzá, és rengeteget mesélt neki, és egyéb dolgok, és nem minden mással foglalkozott a szülő, hanem a gyerekeivel, vagy a gyerekével, ez főleg anyákra vonatkozik természetesen, nem az apákra, mert ugye az anyák vannak a gyerekkel, hiszen ők szülték a gyereküket. Mi még egyelőre gyereket nem tudunk szülni. Majd ha mi tudunk szülni, akkor nekünk lesz a feladatunk, hogy mi foglalkozzunk közvetlenül naponta 8-12 órát, vagy még többet a gyerekkel, mikor kicsi. Szóval, ha az a szülő az jó állapotban lett volna, amikor ugye a gyereket nevelte, tehát most konkrétan az anyáról van szó, és sokat foglalkozott volna a gyerekkel, akkor a gyereknek nagyon nagy szókincse lett volna. És ha a gyereknek nagyon nagy szókincse van, akkor amikor a tanár magyaráz, akkor nincsenek meg nem értései. Amikor a tanár magyaráz, mivel a gyerek is jó állapotú, a gyerek az a szülőnek a tükre. Tehát ha egy jó állapotúak a szülők, akkor a gyerek is jó állapotú. És ha egy jó állapotú gyerek elmegy iskolába, akkor jó állapotában sokkal több figyelme van a tanulmányaira, mint egy olyan gyereknek, amely rossz állapotú szülő környezetében éli az életét, és elmegy az iskolába, és maga a gyerek is emiatt rossz állapotú, mert hogy a szülei is azok, és elmegy az iskolába, és képes arra, hogy teljes figyelemmel odafigyeljen a tanulmányaira. Ha a gyerek képes odafigyelni a tanulmányaira, mert jó állapotú, mondom, mert jó állapotú, egy rossz állapotú gyerek képtelen figyelni a tanulmányaira. Képtelen figyelni arra a felnőttre, amelyik tanítja. Tehát ha egy jó állapotú gyerekről beszélünk,
az a gyerek képes odafigyelni, és nem alakul ki diszlexia, diszgráfia vagy diszkalkulia. Mert a gyerek nagyon jó állapotú, és mivel sokat foglalkoztak vele, óriási szókincsel rendelkezik. És nincsenek meg nem értett szavai. Nincsenek meg nem értései. Tehát a mai világban azért találkozni lassan már minden második, harmadik gyereknél valamilyen tanulási nehézséggel, diszgráfiával, diszkalkuliával vagy diszlexiával, vagy most már ugye azt is mondják, hogy hiperaktivitással, ugye azért találkozni, mert meg kell nézni a szülőket. Jó állapotúak? Jó hangulatúak a szülők? Minimum ilyen érdeklődők, hogy csillog a szemük, barátságosak. Ilyenek az emberek? Ilyenek a szülők? Ugye van egy szabály ezzel kapcsolatban, ahogy idősödik az ember, egyre több problémával kerül szembe, és a problémák lehúzzák az embert. Nyilván, hogyha valaki 20 éves, 20 évesen még nem ért meg annyi problémát, mint 40 évesen. Általában 40 évesen átlagosan tudom, kétszer annyi problémát élt már meg egy ember, mint 20 évesen. Na most, ha valaki kétszer annyi problémát élt meg, akkor persze, hogy nem tud olyan jó állapotban lenni 40 évesen, mint amilyen 20 évesen volt. És nem véletlenül manapság jellemző, hogy 40 év körül kezdenek el szülni a nők, vagy még akkor szül. Hát 40 évesen már milyen hangulata van ahhoz képest, hogy milyen volt 20 évesen? Hát gondolkozzunk már. Ha olyan hangulata tudna lenni, mint 20 évesen volt, akkor sokkal türelmesebb lenne, sokkal barátságosabb, sokkal több szeretet lenne benne. És sok egyéb pozitív tulajdonság még sokkal több lenne benne, de már nem 20 éves. Régen, 20 éves korra már a legtöbb nő megszülte az első gyerekét. És jó állapotú volt. Egy jó állapotú ember sokkal türelmesebb, mint egy rossz állapotú. De hát ma sok embernek, sok nőnek, mert ugye a nők szülik a gyerekeket, mi a fontos? Hát a karrier. Hát a karrier. Hát nehogy már előbb legyen gyerekem, mint karrierem. Hát majd a karriert építettem, majd akkor lesz gyerekem. És akkor ez így egészséges? A tükör, tehát a gyerek egy tükör a szülőknek. És nem is rossz tükör, nagyon jó tükör. Úgyhogy ha azt akarja az ember, hogy rendben legyen az élete, tehát például a gyereknek se legyen ilyen megbélyegzése, hogy diszlexia, meg diszgráfia, meg diszkalkulia, akkor talán az embernek jobban kellene érteni az ember és az élet működését. És hol tanították ezt az iskolában? Hát nekem ugyan nem. Nem tanították se az óvodában, se az általános iskolában, se a középiskolában, se semmilyen olyan képzésen, ami hagyományos, ami mondjuk államilag támogatott. Semmi olyan képzésen nem tanították, ami államilag támogatott lett volna. Hát az államnak nem érdeke az, hogy normális gyerekek, normális felnőttekké váljanak. Az az érdeke az államnak, hogyha abnormális gyerekek lesznek, és abnormális felnőttek lesznek belőle. Ez az érdek. Miért ez az érdeke? Mert ha abnormális gyerekek vannak, akkor a szülőket irányítani fogják, és követelőzőek lesznek. És ezek az abnormális gyerekek felnőnek, és teljes egészében már felnőttként, fiatal felnőttként rossz állapotúak lesznek. És egy rossz állapotú embert úgy lehet befolyásolni, ahogy azt csak
illik, vagy kell, vagy ahogy jobban tetszik neked. Szóval a lényeg az, hogy te tudsz tenni azért vagy az ellen, ami téged ér, az a manipuláció, amit rajtad elkövetnek, az ellen senki más nem tud tenni, csak te. Tehát ameddig az emberek azt gondolják, hogy ez a természetes, amilyen világban most élünk, és ezt úgy se lehet jobbá tenni, hát addig ne csodálkozzanak, hogy az életük nem úgy alakul, ahogy szeretnék. Elnézést. De hogyha az ember ismeri az élet és az ember működését, akkor képessé válik arra, hogy a saját életének az irányítását a saját kezébe vegye, és úgy alakuljon az élete, ahogy ő szeretné. És ha sok embernek úgy alakul az élete, ahogy ő szeretné, akkor képesek leszünk egy jobb világban élni.